kértem, hogyha ugrasz, rugaszkodj el rendesen, de betonra esel, szétlocsan az agyad, érted? Úgy nézel ki, mint egy puttonos takony. Minek volt köszönhető, hogy vertállásból kétszer is fel tudtatok állni? Hát, szobla anyádat. Bocsánat. Estás bien, tío, con miedo, eh? Hogy vagy? Jól. Eszel? Eszem. Egyetem? Megy. Vizsga? Nehéz. Ösztöndíj? Kicsi. Tanár? Hülye. Cigizel? Én cigizzek, hogy én azt a bűzrudacskát, azt a koporsószöget, hogy... Nem baj, ha igen. Néha szoktam. És milyen egyetemen is vagy te? Én az Eötvös Loránd Tudományegyetem biológia fakultásának a kalászosok és szezonális nyitvatermők feldolgozási technológiájának a szakán vagyok. S ha végzel, mi leszel? Pék. Koronapartikat rendezünk. Minek vallja magát? Bűnösnek, bírónő. Ez az első alkalom? Igen, bírónő. Jó, $500 bírság. $500? Legutóbb csak... Legutóbb? Köszönöm, bírónő.